Köszöntelek a mai gyakorlásodon. Ez a 21 napos challenge-nek a második jóga órája, ami szintén izgalmas lesz, ahogy az első is, mert lesz benne nyilván mobilizálás és erősítő elemek is, ugyanakkor, ahogy energetizál, úgy nyugtatja meg a testedet és az elmédet egyaránt. Helyezkedj el kényelmes keresztezett lábú ülésben, tenyereid nézzenek felfelé, érintsd össze a mutató és hüvelykujjadat. Ha megy, lótuszba vagy fél lótuszba is helyezheted a lábad. Ne legyen feszülő érzés, tudjál kényelmesen ülni, csak arra törekedj. Félig biccesd előre a fejed, ne teljesen, hunyd le a szemed, hátad legyen egyenes, és sóhajts egy nagyot az orrodon keresztül. Ezzel a sóhajjal vedd fel a teljes jóga légzést, ami azt jelenti, hogy egész gyakorlásod folyamán végig az orrodon keresztül lélegezz. Hosszan, mélyen, puhán ki és be. Lélegezz át a tüdőd teljes terjedelmét. Frissíts fel testedet sejti szinten a friss oxigén által. Csak lélegezz, zárd ki a külvilágot. Érkezz meg a matracodra, nem csak a testeddel, az elméddel is. Köldöködet tartsd végig szippantva. A vállaid lazák legyenek, a hátad viszont egyenes az energiaáramlás miatt. Erre ügyelj. Csípődet lazítsd el szintén. És minden belégzésed hossza tartson addig, ameddig elszámolsz 4-ig. Tartsd bent a levegőt 4-ig, majd fújt ki 4-ig, és tartsd ki 4-ig. Az elsőt számolom, csak hogy tudd, miről van szó. Utána önállóan fogod csinálni. Belégzés, 2, 3, 4. Bent tartod a levegőt, 2, 3, 4. Kifújod, 2, 3, 4. Kint tartod, 2, 3, 4. És ezt ismétled, ameddig nem szólok. A következő levegő kintartás után nyújtózz meg imatartásban, majd kilégzésre borulj le magad előtt. Nyújtózz előre a kezekkel, gyere az ujjak hegyére, még aktívabb legyen a nyújtózás. Majd kilégzésre lépkedj ki a matracod jobb oldalára, extrán told bele a bal kezed. Gyere vissza középre, belégzésre nyújtózz rá. Kilégzésre lépkedj ki balra, told bele a jobb kezed. Gyere vissza középre, és csigolyára egyenesedj fel. Fejed az utolsó. Kapaszkodj meg a térdeidben. Domboríts rá kilégzésre, vállakat ne húzd fel. Belégzésre nyitod a mellkast, omoríts bele.
Kilégzés domborít. Belégzés homorít. Kilégzés. Belégzés. Vigyél bele erőt, na még egyszer. Kilégzés. Belégzés. Állítsd meg a mozdulatot. Belégzésre nyisd a mellkast. Kilégzésre hozd a jobb kezed felülről, a balt alulról. Egyenesítsd a hátad, nem baj, ha nem érnek össze a kezeid. Viszont a fejedet ne told előre. Fenti kezedet próbálod bedolgozni a fejed mögé. Bontsd a kéztartást. Belégzésre nyisd a mellkast. Kilégzésre bal kéz jön felülről, jobb alulról. Köldöködet ne feledd szippantani. Bontsd a kéztartást. Engedd le a kezeidet. Érkezz meg 4 kézláb tartásba. Oldalirányú törzskörzést fogunk csinálni. Beejted, behomorítasz. Elkezded kitolni az egyik irányba a törzset, domborítva, majd homorítasz. 5-öt csinálj meg az egyik irányba, majd 5-öt a másikba. Könnyedén lehúnyhatod a szemed, érezd a tested. Ha megvolt, állítsd meg a mozdulatot. Forgasd a lábakat fél talpra, és kilégzésre told fel magad egy lefelé néző kutyába. Lefelé néző kutyában figyelj, hogy 2 ökölnyi távolság legyen a lábaid között. A kézujjak széttárva a talajon tolod el magad a talajtól, térdeidet hajlítsd egészen addig, ha szükséges, ameddig a felső test és a karok egységba nem kerülnek. Ha ez megvan, akkor törekedj a sarkaddal a talaj felé. Köldököt szippantod, fejed nem tolod be, de a tekinteted viszed a köldököd irányába. És kilégzésre elkapod jobb kezeddel a bal külső bokádat. Jön vissza a talajra, majd bal kézzel a jobb külsőt. Jön vissza bal kéz. És belégzésre lendít a jobb láb. Kilégzésre összeérinted a homlokod a térdeddel. Belégzésre visszanyújtózol, és még 4-szer saját ritmusodban. Belégzésre nyújtózik, kilégzés összeér. 5-ször legyen meg. Ha megvolt, lábcsere. Belégzés bal láb, kilégzés homlok térd. Belégzés, kilégzés. Ha ez is megvolt, engedd le a bal lábadat is. Majd belégzésre újra nyújtózz a jobb lábaddal, és hozd be kilégzésre a 2 kéz közé. Ringatózz előre, hátra. Majd engedd le a bal térded. Hozd belőle a jobb kezed, és óriási köröket fogunk leírni a popsinkkal, a csípőnkkel. 10-et az egyik irányba, 10-et a másikba. Minél nagyobb kört akar leírni, nyújtsd ki az elől lévő lábat, jól engedd be a csípőd. És ha az egyik irányba megvolt a 10, akkor mehet visszafelé. Minél nagyobb körre törekedj.
És ha megvolt, állítsd meg a mozdulatot. Belégzésre nyújtózz a kezekkel. Kilégzésre nyújtsd ki az elől lévő lábad, kezeket hozd hátra. Hátad egyenes, térded nyújtva. Lábfejeddel törekszel a talajon maradni. Belégzés, beenged a csípő, homorítasz. Kilégzés, kinyújtod, ráhajolsz egyenes háttal. Belégzésre ellentétes könyökfogás. Kilégzés, ráhajolsz. És most hátul kulcsolsz, és így engeded be a csípőt. Majd visszanyújtod, leteszed a kezedet, és kilépkedsz jobbra a lábad mellé. Visszajössz, felegyenesedsz. Kilépsz a jobb lábaddal sélyen jobbra, és itt engeded be a csípőt. Vissza. És most teljesen oldalra hozod ki magad mellé, mutatom számből. Ugye az előbb itt volt, először itt, most teljesen melletted van, és beengeded. Nyúljon. Majd kinyújtjuk, csúsztatod le a jobb kezed, bal kéz jön fül mellé. Felegyenesedünk belégzésre. Kilégzésre visszacsúsztatjuk. Belégzés közé. Kilégzés csúszik. Na, még kétszer. Belégzés. Kilégzés. Be. És ki. Majd ráfordulunk. Hátra zárunk. És egy csaturanga. Hajlít a könyök, akinek nincs csaturangája, megszabályosan. Könnyített csaturanga. Letesz a térd. Hajlít a könyök. 8 pont tartás, melled állad lent van, és innen tolod fel magad, vállal kitolod magad felfelé néző kutyába, elemeled a térdeidet, majd kilégzésre lefelé néző kutya. Belégzésre lendít a bal láb, kilégzésre behozzuk két kéz közé. Ringatózunk előre-hátra. Belőle hozzuk a bal kezünket, letesszük a jobb térdet és a jobb lábfejet. És ismét 10 óriás kört írunk le a csípőnkkel az egyik irányba, majd 10-et a másikba. Jó nagy körre törekedj. Nyújtsd ki az elől lévő lábad, amennyire csak tudod. És ha megvolt, mehet visszafelé. És ha ez is megvolt, beengeded a csípődet, belégzésre nyújtózol, kilégzésre nyújtod az elől lévő lábadat teljesen, és jönnek hátra a kezek, hátad egyenes. Belégzés, beenged a csípő, belehomorítasz. Kilégzés, nyújtod. Belégzés, ellentétes könyökfogás. Kilégzés. Most kulcsolsz, és így engeded be a csípőt. Majd nyújtod, ráhajolsz, és kilépkedsz balra a lábad mellé a kezeiddel. Visszalépkedsz, felegyenesedsz, és kilépsz sélyen balra a bal lábaddal, és ide engeded be a csípőt. Visszajössz, és
kihozod, ezt is mutatom szemből. Kihozod teljesen oldalra a bal lábadat is, ahogy a jobbat tettük, és engedd bele magad. Majd gyere, nyújtsd ki, és kilégzésre csúszik le a bal kéz. Teljesen oldalsíkon vagy hátra, egyenes. Belégzés közé. Kilégzésre csúszik. Belégzés. Na, még 3-szor. Kilégzés. Belégzésre vissza, és egy utolsó. Leteszed kezeidet. Visszalépsz. Hogy léptünk vissza? Igen, mert a másik láb elő volt. Ugye visszalépünk, és innen hátra zárunk. Hajlít a kéz. Belégzés. És kilégzés. Jól engedd bele magad. 5 levegővételig tartsuk ki a lefelé néző kutyát. Figyelj, szabályos legyen. Lapockákat forgass ki, vállból told ki magad. És dolgozod be a felső tested a karjaid közé. Majd szépen lassan lépkedj be a kezeid közé. Belégzésre emeld ki a fejed, kilégzésre Fogd meg ellentétes könnyekfogásba a kezeidet. És csígolyára egyenesedj fel, fej az utolsó. majd jön a kezed, és egy homorítás szippant a köldöt. Majd engeded le a karokat, és ahogy engeded le a karodat, már nyújtózol is hátra a jobb lábaddal. Kezek a test mellett. Belégzésre jössz vissza, kezek imatartásban. Kilégzésre újra jössz hátra, mérlegtartás. Belégzés, hozod vissza. Na, még 2-szer. Kilégzés. Belégzés. Következőnél kulcsolod a kezed hátul, és így engeded hátra a lábad. És aki bátrabb, ő beleakaszthatja a kulcsolt kézbe a lábát, és így elkezdheti beletolni a kezeibe, miközben jön előre. És nem billen úgy ki, mint én, mert ha koncentrálsz egy pontba, akkor menni fog. Nézd, azaz. Jössz vissza, a beszéd is ki tud billenteni, úgyhogy tényleg koncentrálni kell, és kilégzés, Samastiti alapállás. Másik oldal. Kilégzésre engedjük hátra a bal lábat, nyújtózva hátra a kezekkel. Belégzésre jössz vissza, kilégzés hátra. Belégzés. Kilégzés. Belégzés. És még egyszer, nyújtott kézzel. Majd jössz vissza, és most kulcsoljuk a karokat hátul. Beleengeded magad. Jössz vissza, és aki meg szeretné próbálni ezt az oldalt is, akassza be a bal lábát a kulcsolt tenyerébe. Szépen lassan kezdj el előrevinni a súlypontot. Felegyenesedünk, bontjuk a kéztartást, és kilégzés, Samastiti. Gyere, lépkedj ki a lábaiddal, matrac széles terpeszre, lábfejek kifelé néznek.
Hozd a kezeidet imatartásba. És kilégzésre engedd le magad. Szépen lassan. Hátad egyenes, külső talpérre terhez, nyitod a lábakat. Nem a kezed tartja ott a lábad, hanem te izommunkából. Ha elengedem, beesik. Tartod. Majd maradsz előre dőlve, nyújtod a lábad, csigolyáról csigolyára felegyenesedsz, és újra egyenes háttal leengeded magad. Na, még kétszer. Nyújt a láb, Csigolyáról csigolyára. azaz, és leengeded magad. Még egyszer, egyenes a hát, nagyon húzd ki magad. Csigolyáról csigolyára. És leengeded magad. Csücsülj le, nyújtsd előre a lábaidat, tenyerek fel, egymás felé néznek, hátad egyenes, engedd le, a nyújtott lábat, ilyen hátrébb csúszak. Aktívan pipáljanak a lábfejek, belégzésre nyújtózz, és kilégzésre hajolj rá, egyenes háttal. Ha pocakod nem tud felfeküdni, egy idő után begörbül a hátad, ha már ott vagy lent, egy olyan szinten, de az elsődleges, hogy a hátad egyenes legyen. A lábaidat hajlíthatod, a térdeket, feküdjön föl a pocak, és innen kezdheted finoman nyújtani. Akinek felfeküdt a pocak, lehajthatja a fejét. Szépen lassan egyenesedj fel. Húzd be a lábaidat, keresztezett lábülésbe, akár fél lótuszba. Hozd a kezeid imatartásba. Lélegezz párat hosszan, mélyen. Dörzsöld össze a tenyered, forrósíts fel. Vedd az arcod elé. Érezd az energiáidat, és soha ne felejtsd el, hogy bármire képes vagy, amit el szeretnél érni. Újra hozd a kezeidet homlokod elé, a tiszta gondolatokért. Torkod elé, a tiszta szavakért. Szíved elé, a tiszta érzetekért. Hajolj meg magad előtt. Namaste.